Pszichológust találni könnyű, de jó pszichológust találni nem feltétlenül az. Miért van ez az ellentmondásos helyzet? Hát én azt gondolom, hogy azért, mert hogy nagyon sok pszichológus van fent az interneten, nagyon könnyű pszichológushoz jutni manapság, de nagyon nehéz azt eldönteni, hogy ki az a pszichológus, aki majd fog tudni nekünk segíteni. Nem elég ugyanis arról meggyőződni, hogy az illető elvégezte az egyetemet, vagy hogy mi az, amihez ért pontosan, de azt is meg kell tudjuk becsülni, hogy mennyire hiteles szakember, mennyire nyitott a fejlődésre, mennyire elfogadó a személyisége, illetve hogy ő maga mennyire motivált arra, hogy új dolgokat tanuljon meg. Érdemes ezért szerintem nem a különböző pszichológusok weboldalai közül válogatni, vagy olyan weboldalakról választani szakembert, amelyeken nincsen kellő mennyiségű információ az illetőről, hanem érdemes olyan weboldalt választani, ahol a pszichológusoknak blogcikkei, videói jelennek meg, illetve akár meg lehet tapasztalni a szakértelmét, empátiáját a pszichológus válaszol rovatból. Így biztosra mehetünk, hogy az illetővel eltöltött idő és a konzultációk nem kidobott pénzt fognak jelenteni, hanem a személyes fejlődésünk egy fontos állomását jelenthetik.